Sziasztok! Megnézzük most, hogy a szinglik, az egyedülállók, ők mire számíthatnak a következő héten. 2 csoportot gondoltam. Az egyik a fekete turmalin, a másik a gránát. Mind a kettő a gyökércsakrára hat, mind a kettőnek nagyon erős hatása van, úgyhogy bármelyiket választjátok, csak jól dönthettek. Úgyhogy kérlek benneteket, hogy döntsétek el, és kezdjük is. Lássuk, hogy akik a fekete turmalint választják, nekik mit mutat a következő hétre. Mi várható számukra azoknak a szinkliknek, akik a fekete turmalint választják. A fekete turmalin nagyon jó védelmi kő, rendkívül erős és hatásos. Én tapasztaltam már nem egyszer a hatását, úgyhogy aki gyökércsakrával akar dolgozni, szerintem mindenkinek kell, annak nagyon javasolt a fekete turmalin. De akkor lássuk, mit mutatnak a lapok a következő egy hétre a szingliknek. Mire számíthatnak? Mire számíthatnak a szinglik a következő egy hétben? Szuper! Nagyon szuper lapok jöttek ki. Kijött ugyan, ezzel kezdünk, hogy a kegyetlenség, a kardok 9-ese, aztán a korongok 10-ese, az a gazdagságot mutatja, a kardok 4-ese a fegyverszünetet, a kelyhek ásza, hát az a kelyhek ásza, és akkor a kelyhek 9-ese, az pedig a boldogság. És akkor itt be is fejeztük, mert ettől jobb, mint hogy a boldogsággal zárjuk a hetet, attól nem is kell jobb. Na de viccet félretéve, most úgy tűnik nekem, hogy eléggé magatok alatt lehettek, akik ezt a csoportot választják. Sok álmatlan éjszakát, belső küzdelmet éltek meg, de arra biztatnak a lapok, hogy kössetek magatokkal egy fegyverszünetet. Esetleg úgy, azon a téren, amin éppen most rágódtok, vagy belső harcaikatokat vívjátok, úgy kössetek fegyverszünetet magatokkal, hogy mondjuk az anyagiakra, az anyagi világra fordítjátok a figyelmeteket, és ne az érzésekkel, ne a szívügyekkel foglalkozzatok, hanem inkább szándékosan a munkába temetkezzetek bele. Az a optimális, hogyha az ember megtalálja az egyensúlyt a munka és az érzelmek és a lélek között, de amikor ennyire erősek már az agyalások, ennyire erősek már a küzdelmek, a belső küzdelmek, hogy álmatlan éjszakákat okoz, állandó csatározásokat, akkor nagyon hasznos tud lenni, hogyha az ember a munkájába temetkezik, mert akkor egyszerűen nem lesz rá ideje arra, hogy ezzel foglalkozzon, és úgy elfárad estére, hogy bealszik, és nem lesznek álmatlan éjszakák. Mert ha ezt a kis időt, amit itt a lapok mutatnak, hogy egy kis időt ki kell bírni, mert jön a kelyhek ásza, jön valami érzelmi megújulás a kelyhek 9-esével, ami önmagában véve majdnem a tökéletes boldogságot jelenti, és nem is baj, hogy tökéletes, vagy nem a 10-es, kelyhek 10-est mutatja, mert az már a végcél, és azután már csak
valami újnak a megtanulása érkezne. Tehát ez a kelyhe 9-es állapot, ez az az állapotot jelzi, amikor úgy a kívánságot beteljesül. És a kelyhe kászával erre lehetőség is jön. Szeretem ezt a tarót, mindig olyan jó lapok jönnek ki vele. Úgyhogy nagyon jónak ígérkezik számotokra ez a hét, még akkor is, hogyha most ránézésre ez nem túl kedvező. De megkérdezzük még azt, hogy a kelyhekászával, hogy tudhatunk-e meg arról, hogy milyen módon érkezik, vagy ez a kelyhekásza, milyen módon jön ez az érzelmi megújulás, vagy az életnek milyen területén hozza el ezt a csodás új érzéseket, amit itt mutatnak. A torony és a császár. Nagyon érdekes, mert ugye a toronyról mindenki fél. Mindenki azt gondolja, hogy hú, az borzasztó, és tud az lenni. De én úgy gondolom, hogy elég sok küzdelmen vagytok már túl, már mint saját belső küzdelmeteken, és ez eléggé kifáraszthatott benneteket már ahhoz, hogy azt mondjátok, hogy oké, megadom magam, legyen úgy, ahogy az élet akarja, és tulajdonképpen csak ennyit kell mondani. Mert ez a megadás, ez az elfogadás, ez már elég ahhoz, hogy az univerzum azt mondja, hogy jó, akkor már nem ellenem küzdesz, hanem már fölfeküdtél a vízre, és úszol az árral. És ha ez így van, akkor oda küldöm neked a császárt, az uralkodót, és ő hozza el neked a kelyhekászát. Én nagyon remélem, hogy ez így lesz, mert ez így gyönyörű lap. És itt a toronnyal most ugye nekem azt látom, hogy a mindent látó szem az ott van fölül középen, tehát az univerzumnak a tekintete az most rajtatok van, és rajtatok múlik az, hogy beérkezik-e ez a császár a kelyhekászával, a maga mindent rejtő kelyhével, amit nektek akar adni, vagy nem. Fölfeküdtök a vízre, vagy nem. Én úgy látom, hogy ez lesz a hétnek a nagy kérdése, hogy átmeritek-e adni magatokat az élet áramlásának, vagy pedig még megpróbáljátok magatok irányítani azt. És nem arról van szó, hogy nem kell megtervezni mondjuk, hogy ma, ha fölkelek, akkor, vagy holnap reggel fölkelek, akkor mit vegyek fel, vagy melyik a boltban mit vásároljak, de azt akkor meg kell tervezni, és azzal nincsen semmi. Azt is, hogy most esetleg hol ebédelünk, mit teszünk, kivel leszek, ez is így belefér, hanem úgy általában véve például az tekintetben, hogyha már több kapcsolatod is volt, ami zátonyra futott, akkor azt mondod, hogy jó, akkor most már nincsenek elvárásaim, legyen az, akit az univerzum küld számomra, és például ezzel már át is adtad a gyeplőt a létezésnek, és ő majd azt küldi, aki neked való. Lehet, hogy elsőre nem fog tetszeni. Lehet, hogy eléggé merev lesz első pillantásra. De az is biztos, hogy egy császár, az nagyon ott van. Ő mindent tud, mindent ural, néha kicsit fafejű, de hogyha ügyes női praktikákat ügyesen tudod használni, amit lehet tanulni, és javaslom is, akkor egy ilyen császár az nem okoz majd problémát, hogy őt megszelídítsd, mint egy oroszlánt. Mert hogy a császár az egy tüzes személyiség, leginkább kos, de lehet oroszlán vagy nyilas jegyű is.
és ezt mutatja számotokra a következő egy hétre a lap, a kártya. Kívánom, hogy mindenkinek teljesüljön így, aki már régóta úgy van, hogy szeretné, és kívánom, hogy képesek legyetek azt a megengedésre az univerzummal, mert az fogja hozni számotokra az igazi csodát, a vágyálom teljesülését. Köszönöm, hogy itt vagy, köszönöm, hogy lájkolsz, feliratkozol, ha kommentben megírod, hogy mit gondolsz, vagy hogy teljesült, és minden jót kívánok mindenkinek, sziasztok! Wow, de csodálatos volt! Nagyon-nagyon szuper volt. Azt gondolom, hogy akkor most folytassuk is a gránáttal. Üdvözlöm, akik a gránátot választották. Lássuk is, hogy nektek mit mutatnak a lapok, azoknak a szingliknek, akik ezt a csoportot választották. Mit mutatnak a következő egy hétre a lapok? Mit mutatnak, mi várható számukra, úgy általában véve. Mit mutatnak a lapok, akik ezt a csoportot választották? Nagyon szépek ezek is. Kardok királya, botok 5-ös, főpap, botok 2-es és a kelyhek 10-essel zárjuk, tehát a kelyhek 10-es az a beteljesült boldogság, a mindennek a érzelmeknek a mindennek teteje. De úgy tűnik nekem, hogy itt a kardok királyával vagy ti lesztek egy ilyen nagyon éles nyelvű, szókimondó állapotban, mert a botok 5-öse azt jelenti, hogy védekezés is, és védekezésképpen néha hajlamosak vagyunk arra, hogy túlságosan szókimondók legyünk, túlságosan őszinték legyünk. Bár én magam véleménye szerint nem lehetünk túlságosan őszinték, és mert vagy őszinték vagyunk, vagy nem. Tehát a kettő között az már nem őszinteség. Az én meglátásom szerint minden esetre egy ilyen nagyon őszinte állapotban vagytok, de az is lehetséges, hogy az lenne a jó, ha ilyen állapotban lennétek, de nem akartok. Mert például ma olvastam egy ilyen bejegyzésnél, hogy nézzen szembe valaki magával, és akkor az volt rá a válasz, hogy de az nagyon nehéz, meg őszintének lenni, az nagyon nehéz. Igen. És akkor ilyenkor szoktunk védekezni, és akkor ilyenkor terelünk, és például önmunkánál ez nagyon gyakran előfordul, hogy az ösztöneink, a tapasztalataink, az agyunk, az próbál félrevezetni bennünket, és nem akarja, hogy őszinték legyünk, nem akar ezt a fájdalmat, mert ugye ez teljesen logikus, a fájdalommal nem akar szembesülni, és ha fájdalommal járna, akkor elirányítjuk másik irányba. És ezt lehet csinálni, de a főpap azt mondja, hogy nem érdemes. Egyáltalán nem érdemes, el lehet húzni, ugye a botok 2-esével azt is jelöli, hogy el lehet ezt húzni, ezt a belső magunkba nézést, ezt a hiedelmeinknek a felülvizsgálatát, lebontását, és ha elhúzzuk, akkor minél tovább húzzuk, annál tovább rakozik a kelyhek 10-es állapot, a beteljesült csodás élet. Úgyhogy inkább itt én azt gondolom, hogy az lenne a javaslat, hogy merjünk szembenézni. De megkérdezem, most itt a másik kártyából, hogy mi a botok 5-ösre, mi a kiegészítő információ, ami jön, milyen kiegészítő információ jön a botok 5-ösre.
a botókötősre. A megoldás kulcsa bizonyos dolgoknak a lezárása, átalakítása. Ugye a kassa és a kulcs jött ki, tehát a megoldásnak, az életünk megoldásának a kulcsa, vagy a jelenlegi helyzeted, élethelyzeted megoldásának a kulcsa az az, hogyha ezt a védekezési mechanizmust föladod, és szembe mersz nézni. Szembe mersz nézni a főpapnak a tanításával, hogy a különböző hitrendszereket azt gondold végig, hogy tényleg érvényes-e, tényleg úgy van, ahogy azt mondjuk gyerekként tanultad. Én elmondom a saját példámat, én gyerekként nagyon hívő ember voltam, majdnem minden, kivéve amikor nem, de egyébként úgy általában minden hétvégén mentem templomba, én hittem, és ma is hiszek, csak egy kicsit átalakult. Közben leszettem róla a hitemről, leszettem azt a maszlagot, amit az egyház rápakolt, és továbbra is hiszek abban, hogy van egy felső tudat, ami ezt az egész mindenséget irányítja, mert annyira tökéletes, hogy elképzelni sem lehet ettől tökéletesebbet. És a főpap azt mondja, hogy ha vannak ilyen korlátozó hiedelmek, mint például nekem nagyon sokáig az volt a korlátozó hiedelmem, ez a templomba járással, hogy a gazdagnak lenni az nem erkölcsös dolog, az nem fér bele az egyházba, hanem adjuk oda a javainkat, és akkor attól jobbak leszünk a Jóisten szemében. Tehát például ezt én nagyon túlzásba tudtam beleesni, és ezt nagyon nehéz volt így átformálni magamban, ezt is, és a többit is. De valami hasonlóra kéri itt most a főpap, akik ezt választották, hogy így ilyen őszintén nézzenek szembe magukkal, és lássák meg, hogy mi az, ami valójában nem úgy van. Megkérdezem még a botok kettesét, hogy az mit jelent itt, mit tudhatunk meg róla. A homályban várakozik egy férfi főszemély, aki arra vár, hogy ő kijöhessen a hold mögül, a felhők mögül, az éjszakából előjöhessen, és lehetséges, hogy azért várakozik, pontosan ezért, amit mondtam, hogy ő már van egy olyan rezgés szinten, vagy van egy olyan állapotban, ahova neked is meg kellene érkezni ahhoz, hogy ti úgy tudjatok együtt menni tovább, hogy már megértsétek egymást, hogy azonos szinten legyetek. Ehhez viszont úgy látszik, hogy kell ez az átalakulás. És ugye itt van, tehát nagyon passzol ehhez a Kejhek 10-eshez, hogy minél tovább húzod az időt, annál tovább várakozik ott a férfi főszemély a homályban, a hold mögött, a talányok és a félelmek és a sötétség birodalmában, de ha te gyorsan túlhaladsz ezen az úton, és kiérsz a napfényre, akkor ott fog várni ez a szép ember. Úgyhogy én nagyon örülök, hogy itt vagytok, és ezt átadhattam nektek, mert ez egy nagyon szép üzenet. Emlékeztetnélek benneteket, hogy aki a héten még a tagságba regisztrál, akkor ő a 2. szintű tagságnál, illetve az a fölöttieknél ingyen kártyavetést ajánlottam fel, egyrészt a tagsághoz, másrészt pedig ahhoz, hogy ilyen sokan feliratkoztatok, úgyhogy nagyon szívesen csinálok mindenkinek egy vetést. Örömmel veszem, hogyha
találkozunk, és a leírást pedig a tagságban, a bejegyzésben közzétettem, meg a linket, meg hogy hogyan, úgyhogy kívánom, hogy amit itt látunk, vagy itt, amiről beszéltem, az minél többötöknek ez gyorsan megvalósuljon, minél többötöknek legyen egy Kejhek 10-es, és a teljes boldogságot megéljétek. Köszönöm. Még egyszer minden jót kívánok nektek, sziasztok!